Köszöntjük Önöket a Sensationből, ahol ma este a magyar divatvilág színe java összegyűlt, hogy megtudjuk, ki lesz Magyarország következő topmodellje. Üdvözli Önöket a műsor két házigazdája, Bozsó Gábor és Winkler Robert. Jó estét kívánunk, szeretettel köszöntünk mindenkit innen a Sensationsből, ami Budapest, illetve pontosabban Buda legújabb szórakozóhelye, és mindenkit ide invitálnék, aki meg akar győződni arról, amit már mi láttunk, hogy a topmodell lányok sokkal jobban néznek ki élőben, mint tévében. Érdemes még akár most is elindulni, akár Debrecenből is, hiszen végig átadták az autópályát, itt pedig nem ér véget a móka a műsorral együtt, hiszen valószínű hajnalig folyik még a tivornya. 12 adást láthattunk már eddig, és a 12 adás után itt a legfőbb ideje, hogy kiderüljön, hogy ki lesz Magyarország topmodellje. A topmodell, aki egy meglehetősen emberpróbáló és nehéz karriernek fog nekivágni, viszont legalább nem üres kézzel indul, és nem is gyalogszerrel kell nekivágnia. Lássuk a nyereményeket! A topmodell győztese lesz a Max Factor modellje 2007-ben. A nyertes hajának páratlan szépségét egy teljes éven keresztül a Vella kelti életre. A győztes a Jana 2007-es kampányának arca lesz. A győztes hazavihet egy új Lancia Y-t a Fiat Magyarország Kft. Jóvoltából. Aki nézte hétfői adásunkat, az láthatta, hogy Fruzsina esett ki, de neki ugyanúgy van még esélye a visszakerülésre, hiszen minden kiesett versenyzőre lehetett szavazni, ezt a szavazást épp ma reggel zártuk le. A szavazásnak vége, tehát hamarosan meg fogjuk mondani, hogy ki lesz a negyedik lány, aki csatlakozni fog az eddigi három döntősünkhöz. Most azonban, mivel elsősorban a zsűri dönti el a topmodell kimenetelét, ismerkedjünk meg a zsűrivel. Bémer Miklós, fotóművész. Sipó Zita, sminkmester. Epres Panni, topmodell. Herceg Zoltán, divattervező. Szabó Patrícia, a Cosmopolitan főszerkesztője. És Már Róbert, stylist. Valamint Hámori Barbara, a Viaszat 3 programigazgatója. A zsűri munkáját fogják segíteni olyan szakemberek, akik a döntési folyamatban érdemben nem vesznek részt, viszont szakértelmükkel segítenek majd felmérni a lányok munkájának eredményességét. Ők pedig Makány Márta, divattervező. Rik Ági, sminkmester. És Cseh Mira, aki ezzel a névvel nem is lehetne más, mint modell, valamint a műsorban már szereplő dr. Sashegyi Mihály plasztikai sebész, akinek végül is nem sikerült cikével alakítani a lányokon menet közben, de hát ki tudja, mit hoz a jövő. Illetve egyáltalán nem biztos, hogy nem szivárogtathatunk ilyesmit. Te láttad a lányokat? Hegeket kerestünk rajtuk? Igen, az egyikükön láttam egy nagyon apró bemetszést a szemöldöke fölött, de ilyenről még nem hallottam, hogy homlokfeltöltés. Az apró bemetszés a szemöldökén nem sokára szintén sor kerül, ugyanis most sztárvendégeinket fogjuk még sorba venni. Sztárvendégeink azért vannak itt, hogy búzdítsák azokat a lányokat, akik az elején azt mondták, hogy ők valamilyen szálon kötődnek hozzájuk. Sorrendben Mester Tamás, Kovalszki és a Vega és a Hooligans. Igen, és akkor te mondod, hogy a zsűri... A zsűri hozza meg a végső döntést, a döntés rendszerét pedig később mondjuk el. Az a lényeg, hogy a zsűri a végeredményt fogja közölni. Tehát a lányokra, a kiesett lányokra folyamatosan az első adástól kezdve lehetett telefonon keresztül szavazni, és ezeket közben folyamatosan összesítettük az eredményeket. Elvileg, ugye aki korábban kiesett, annak nagyobb esélye volt a visszakerülése, mint a például most hétfőn kiesett Fruzsinának. Minden esetre ma reggel lezártuk ezt a szavazást, és hamarosan kiderül, hogy melyik lány folytathatja negyedikként a döntőt. Most azonban nézzük meg a lányokat kiesésük sorrendjében a színpadon, először élőben. Köszönöm.
Most, hogy minden lány itt van a színpadon, nézzük meg azt a kisfilmet, amiben arról beszéltek ők maguk, amikor esélyeket latolgattak, hogy vajon tízük közül ki lesz az, akit a közönség visszaszavaz a döntőbe. Magamat kizárom. Én szeretnék negyedik lenni. Arra mondjuk még esélyesnek tartom magam talán, hogy bejussak a négy közé, de hát ugye megnyerni nem fogom. Nem fogok hisztizni, meg sírni, hogyha nem. Aki esélyes, Eszter. Szerintem Angéla lesz, akit negyediknek visszakerül, akit visszaszavaz a közönség. Nagyon szeretnék visszajutni a döntőbe, mert mondjuk szeretném megnyerni is, például. Titanila lesz a negyedik. Én igen bízom benne, hogy van esélyem. Nekem a favoritom, akire mindig is úgy gondoltam, hogy be fog kerülni, az a Valentina volt. Én kiestem, és én nem fogom azt csinálni, hogy kiírom mondjuk üzenőfalra, vagy kör-e-mailbe, hogy szavazatok rám. Szerintem benne vagyok abban a négy lányban, aki esélyes, de mondjuk lemaradok. Tudom azt, hogy nagymamám kampányol vidéken, elég keményen. Lássuk, hogy a tíz lány közül ki az a szerencsés, vagy talán inkább népszerűnek nevezhetném, aki folytathatja a versenyt, amivel kapcsolatban ugye egy grafikont fogunk látni, hogy kire hányan szavaztak. Szívszorító pillanatok ezek. Hát ezek most itt mindegyforma sziluettek, tehát egyelőre... Mint egy kifejezendő, hogy egyenlő eséllyel indult mindenki. Anita kapta sajnos a legkevesebb szavazatot. Utána a legkevesebbet, őt már megismerem, hajról Mónika. Aztán szintén hajról, most már így könnyű dolgom van Ann Máriával. Aztán a következő Xenia. A következő Kata. 12%-ot kapott. 12%-ot kapott Fruzsina, aztán 13%-ot kapott Eszter, és Titanilla, 16-ot Angéla. Hogy a szavazatok alapján a versenybe visszatér, igen, Valentina. Valentina! Valentina. Örülsz, Valentina, vagy nagyon megsértődtél volna egyszerűen, ha nem te jutsz be a döntőbe? Persze, hogy örülök, izgultam is, tehát... Nagyon meg voltál sértődve, amikor kirúgtak? Hát igen. Most erre mit mondjak? Semmit, menj el öltözni, mert nagyon gyorsan ismét szerepelned kell, és a többi lány pedig mit csinál? A többi lány pedig megkérjük, hogy helyezkedjen a közönség sorai közt, és aztán, amikor a többi lány már leült, és ameddig Valentina irtózatos sebességgel nekiáll öltözködni, és még szebb topmodellt faragni magából, közben mi szép lassan megismerkedünk a három döntőssel. Minden úgy jön ki, hogy én nyerem meg ezt a versenyt, akkor remélem, hogy fenekestül felfordul a kis életem is. Sokat fogok utazni, és mellettem lesz a Ricsi is, akárhova utazok is esetleg. Mindenképpen büszke vagyok arra, amit elért, és együtt neveztünk, és együtt mentünk végig ezen az úton, együtt diétáztunk, együtt edzettünk, és lehetőség szerint mindent megtett ennek érdekében. Lassan 3 éve, hogy együtt vagyunk, és mindenhova jön velem, ahol én tartok ezen az úton, akár ezen a modellkedés kapcsán, vagy bárhova, mert ő mindig vigyáz rám, és így örködik mellettem, felettem. Ide szoktam járni edzeni, heti 4 alkalommal, reggel 6-tól, általában 8-ig.